vagy. Mindenem a biztató remény. Fájó szívvel, elnehezült testtel dolgoztatnak éjszakákon át. Keservesen kicsordul a könnyem. És úgy érzem, hogy nem bírom tovább. Nem vagyok én már az, aki voltam. Nincs igazi otthonom nekem. Idegenben, magamra hagyottan, nehéz bánat ül a lelkemen. Álmaimban mindig hazajárok. Várnak rám, akiket szeretek. De szürkületkor, ha munkába állok, szomorú valóra ébredek. Az ismétlés nem a véletlen műve. Radnóti Miklós, nem tudhatom. Részlet. Nem tudhatom, hogy másnak-e tájék mit jelent. Nekem szülőhazám itt a lángoktól ölelt kis ország. Messze ringó gyermekkorom világa. Belőle nőttem én, mint patörzsébe gyönge ága, s remélem, testem is majd e földbe süpped el. Radnóti Miklós, nem tudhatom. Részlet. Nem tudhatom, hogy másnak-e tájék mit jelent. Nekem is szülőhazám, itt e lángoktól ölelt kis ország, messzeringó gyerekkorom világa. Belőle nőttem én, mint fa törzséből gyönge ága, s remélem, testem is majd e földbe süpped el. Fischer György, az Appelplatzon. Valami sötét szomorúság lengi be a tájat, amikor az élőket reggel megszámolják. A levegőben vizes pára terjenget. Szürke köd ülte meg a lelkemet. A nedvesség csontjainkig hatolt, fagyos hideg borzongatott. A köd leszállt a barakokra, a kontúrok sejtelmesen ellágultak. Imbolygó kísértetek vesznek körül. Testünk, lelkünk fázott, diderektünk. A párás levegőt kapkodva nyeltük. Az idő lassan vánszorgott felettünk. Szédült víziómban, mint egy látomás, felsejlett bennem egy régi, forró nyár. A sápat árnyak ázott rongyaikban reszketően bújnának össze, de visszatartja őket a sorok fegyelme, a sorokat számolgató blokkfűrerek. A soroknak egyeneseknek kell lenni. Sokan nem tudják elviselni a várakozás kínjait, ezért kell gyakran a számolást újra kezdeni. Rongyos gönceinket a szél átfújta, a dermedt testet melegségre vált. Csak hallgatni tudunk. Nincs beszédünk. Nehezen zihált a lélegzetünk. Nem kívánom idézni tovább az Appel kínjait. Szavaim úgysem tudják visszaadni az Appel borzalmait. Azon az éjszakán. Azon az éjszakán a lélek mélységeiből tört fel a kiáltás. A remények elhamvadtak, a szemek fényei homályba borultak. A csillagtalan sötétségben, a halálos félelem szédületében lehanyatlik a test, megszűnt az élet. Elmaradt az út vágyott tájak felé, Szodomába érkeztetek a hóhérok elé, ott nem volt szava az értelemnek.
megtagadták az Istent, a keresztet. Silánd senkiket bálványként tiszteltek, csontjaitok halmazából pogány oltárt emeltek, tébolyból hitet, vallást alapítottak. Jött, ment senkik, proféták voltak. A felsőbbrendű ember vérgőzös hite Káin gyűlöletét szórta szét a földre. Feltámadt ma is a múltnak a szelleme, a sandarasszizmus fekete kísértete. A fai kortól mérgezett betegségüket őrzik, mint féltett örökségüket. Mikor az éjszaka elkerül az álom, pihentető nyugalmat hiába várom. Felízzik bennem a fájdalmas emlék. Magamon érzem mártírjaink tekintetét. Ritter Lenke, csalódás és remény. Nem vagyok én holmi szent zarándok, képes álmok dőre vándora. Lelkem többé nem jár az egekbe, földön jár, mint Isten ostora. Nem vagyok én az, aki eddig voltam, sötét éjben sziporkázó vágy, melyben mindig örökös tavasz volt, s napként szülte be a bűvös lány. Álom széttört, és oda lett a fénye. Nem maradt más, csak egy marék hamu. Keserű volt, jaj, ez a csalódás, s lelkem megfokult, könnyes, szomorú. Csodálkozom, hogy lehet így élni, vesztve álmot, fényes képeket? Ám de él az örök egy igazság, a felejtés ködve véres sebeket. S tavasszal, majd újra kivirágzik, futótűzként zölden a repkény, felüti majd kicsi kerek fejét, s ott áll büszkén maga a remény.